I just realized that I probably need internet on my computer, so just ask for 1 minute that I set up my internet. Bocsánat, csak most jöttem rá, kellene internet kapcsolat, és egy perc, amíg ezt megvalósítom. So, when I started preparing my presentation, I realized that it is actually a huge undertaking. Amikor elkezdtem készülni az előadásra, akkor jöttem rá, hogy ez micsoda nagy vállalás, amit én tettem. Because the future of education can be anything. Hiszen az oktatás jövője akármi is lehet. So I won't be lecturing about what it's going to be. Hát nem azt fogom elmondani, hogy mi lesz majd. But I'm mostly going to talk about what it has been and what are potentials that it could be. Leginkább arról fogok beszélni, hogy mi volt korábban, illetve hogy mi a lehetőségek, hogy mi volt fejlődhető. And what I will be doing in order to make it in a way which I hope it will be. És hogy én mit fogok azért csinálni, hogy egy kicsit olyan legyen az oktatás, mint amilyennek én szeretném. So, the first slide that I want to show you is there was a research in 2007 established by the Millennium Project. Az első dián egy kutatás eredményeit szeretném bemutatni, ez a kutatás 2007-ben zajlott a Millenniumi projekt részeként. And the idea was to give the professionals some ideas what the future of education could bring us. Az elképzelés az volt, hogy a szakembereknek adjunk információt azzal kapcsolatban, hogy mit hozhat az oktatási jövője. And the professionals evaluated or gave estimations on how probable these few options could be. És a szakemberek adtak becsléseket arra vonatkozóan, hogy ezek a bizonyos dolgok milyen valószínű, hogy megvalósulnak. So here are just a few options that they came up with and offered to the professionals. Ez csak néhány olyan opció, ami közül lehetett választani, és aminek a valószínűségét kérték a szakembereket, hogy jelöljék meg. So I don't know if you can see in the end back. No, it's very small. Végében is láthatók el. So I'm just going to pick a couple of them. Tehát akkor párat kiválasztanék közülük is elmondanám. So the most probable is called Web 17.0. A legvalószínűbbnek a Web 17.0-át találták. So it represents the idea that the internet is going to be really evolved. Úgy gondolom, hogy ez arról szól, hogy az emberek azt gondolják, hogy az internet az nagyon komolyan fejlődni fog. The second is integrated lifelong learning systems. A második legvalószínűbbnek az integrált élethosszig tartó tanulási rendszerek megjelenését vagy működését találták. And that's also something that I'm going to be talking about a bit later. Erre majd én is rá fogok térni egy picit később. Then there's chemistry for brain enchantment. The third one. Sorry. A harmadik legvalószínűbbnek pedig az agy fejlesztésére használt vegyi anyagokat találták. I don't know if you've read a couple of or some articles about this option. Nem tudom, hogy olvastak erre vonatkozóan cikkeket. But there's more and more research on chemistry of the brain. De egyre több kutatás foglalkozik az agyban zajló kémiai folyamatokkal. And how we could improve our cognitive skills. És hogy hogyan fejleszthetőek a kognitív képességeink. With pills. Tablettákkal. And that is actually proven to be possible already. Az már is bebizonyosodott, hogy a dolog lehetséges. But I'm not sure that's the main option that we have. Abban nem vagyok biztos, hogy ez lesz a fő csapás irány. Let's see. Use of simulations is probably one big thing. A szimulációk használata az valószínűleg fontos dolog lesz. The computer games and simulations are getting more and more evolved. A számítógépes játékok, illetve szimulációk már is nagyon fejlettek. And they are also very attractive to children. És nagyon vonzóak is a gyerekek számára. I want to take one example here.
I was visiting the school called Sudbury Valley School. Hadd mondjuk el egy példát, voltam egy iskolában, a Sudbury Valley School. Sudbury Valley School a neve. In USA, Massachusetts. Az Egyesült Államok Massachusetts államban. And they don't have any curriculum, so it's a very free, open space school. Nálunk nincsen egyáltalán tanterv, tehát ez egy nagyon szabad, nyitott típusú iskola. And they don't also have any lessons unless someone wants them. Órák sincsenek, ha csak valaki nem akar órákat kifejezetten. And they had really nice computer equipment and game area where children could play games. Nagyon jó felszerelt az iskola, van egy nagy számítógépes termük, ahol a gyerekek játszhatnak. But for me it was really interesting and actually surprising that in the computer classroom it was almost always empty. Számomra nagyon érdekes és meglepő volt, hogy igazából ez a számítógépes tanterem szinte mindig üres. And the game area was filled with like 5 to 10 students. Viszont a játékra szánt téren pedig 5 vagy 10 gyerek is volt. And it was a school of 200 children. Az iskolában összesen 200 gyerek járt. So for me it just showed that children are much more interested in personal contact with other children and people. Ebből én arra következtetek, hogy a gyerekek számára sokkal érdekesebb a másokkal való személyes kommunikáció, vagy személyes kapcsolat, Than machines. mint a gépek. But of course nowadays computer games are also social. De mára a számítógépes játékok is társas játékká váltak. So children play them and are so passionate about playing them because they get connected with other people. Úgyhogy azért annyira szenvedélyesek a gyerekek ezekkel a játékokkal kapcsolatban, mert másokkal tudják együtt közösen játszani őket. See, is there something else? One thing that is going to be really interesting is the artificial intelligence. Másik dolog, ami szerintem nagyon érdekes lesz, ez a mesterséges intelligencia. There are many estimates on when it's going to reach the level of human intelligence. Számos becslés van arra vonatkozóan, hogy a mesterséges intelligencia mikor éri el az emberi intelligencia szintjét. Ranging from about 20 to 40 years from now. Ezt mostantól 20-40 évre teszik általában. So in our lifetime, we're very likely going to have machines which we can fully communicate with on an equal level. Hát nagyon valószínű az, hogy a mi életünkben eljön az az időszak, amikor olyan gépekkel találkozhatunk, amelyekkel teljesen azonos szinten tudunk kommunikálni. And what is actually a bit frightening, ami egy kicsit ijesztő, is that the machines are probably going to be more intelligent than us. az, hogy valószínűleg a gépek le is hagynak minket, tehát intelligensebbek lesznek, mint mi. But that's also one thing that I'm going to talk a bit more. Erről is fogunk is. So I wanted to start with the question of what kind of education we really want in the future. Azzal a kérdéssel szerettem volna kezdeni az előadást, hogy igazából milyen oktatást szeretnénk mi a jövőre vonatkozóan. So I'm just going to do a quick poll or questionnaire for you. Úgyhogy kérem, hogy válaszoljanak erre, gyűjtsünk be egy pár választ. So we're going to go through all of those, and I'm going to ask if you are for or against. Úgy fogjuk csinálni, hogy végigmegyünk ezeken a pontokon, és mi megkérdezzük, hogy támogatja-e, vagy ellene van-e ennek az adott dolognak. Just to give the idea, because those are my ideas, so I want to see if they are more general. Ezek ugyanis az én elképzelésem, és azt szeretném megtudni, hogy osztanak-e ebben többen is. So the first one is mutual respect and listening environment. Az első a kölcsönös tisztelet és odafigyelés. So how many of Ilyen you? típusú környezet. How many of you would like to have that kind of? Ki az, aki szeretne ilyen típusú iskolát? And how many would not like that? Ki az, aki nem szeretne ilyet? Okay, that's quite general. Jó hír. And how many of you would like to have a caring and a safe environment? Ki az, aki szeretne törődő, odafigyelő és biztonságos környezetet? And how many of you would not want that? Ki az, aki nem szeretné ezt? Okay, that's also.
How many want to have a school with participating and democratic culture? Ki szeretne egy részvételen alapuló demokratikus kultúrájú iskolát? And how many would not like Ki az, aki nem szeretne ilyet? Okay, that's good. So, Eddig jól haladunk. so how many would like to have an empowering and challenging environment? Ki az, aki szeretne olyan környezetet, ami képessé tesz dolgokra, de kihívásokkal állít szemben? And how many would not like that? Ki az, aki nem szeretne ilyet? Okay. And equal opportunities and equality. Ki az, aki szeretne azonos lehetőségeken és egyenlőségen alapuló környezetet? And how many would not like that? Ki az, aki nem szeretne ilyet? Very good. Do you want to tell why? Yeah, it's what do you mean with equality? Yeah. I have seen that equality can also be hindering in things. Yeah. Mit értünk? A dolog azon, hogy mit értünk egyenlőség alatt. Én időnként láttam olyat is, hogy az egyenlőség ez kifejezetten korlátozó lehet. Yeah, I would probably define it as that all the things that are available for everyone. Ezt úgy határoznám meg, hogy minden dolog, ami rendelkezésre áll, az mindenkinek a rendelkezésére áll. They're not pro. Akkor nincs. And then relaxed and peaceful environment. Nyugodt és békés környezetet ki szeretne? And who are against? Ki az, aki nem szeretne ilyet? Okay. And that it would be both individual and social. És olyan környezetet, ami egyszerre egyéni és társas. And against? Ki az, aki ennek ellene van? Also, we are pretty much unanimous on these goals. Úgy néz ki, hogy elég egyetértünk ezekben a célokban. And how many of you have experienced a school like this? Ki az, aki már találkozott ilyen iskolával? Ilyen iskolával. Few. Do you want to say something? Én nem Magyarországon, Ausztriában. Okay. Szerintem Storkennesznek hívják. Császárfalu. Storkennesznek hívják. Yeah. I was an exchange student in Finland. Okay. Finnország voltam cserediák. You actually felt that it was like this? Yes. Wow. Thank you. Neked ilyen nekünk a... Yes, it was in Helsingfors, the Svenska Normalism. Okay. Nice. Svenska Normalismban voltam Helsingforsban. Yeah. Very nice. All right. So this is kind of something we want to establish in our schools, and as we could see that there are quite few schools that actually do this. So I wanted to take this first to see that where we are in general in the world, what is our education like? So we start to see what's the challenge actually. Tudjuk, ezek azok az alapelvek, amiket ezek szerint sokunk szeretne megvalósítani, de ehhez képest mégis elég kevés iskolában valósulnak meg ebben a pillanatban. Picit meg szerettem volna nézni azt, hogy hol is tartunk most az oktatásban világszerte jelenleg, mi a helyzet. So this is from the World Economic Forum website. The article is called 6 Charts on Education Around the World. A táblázat a Világgazdasági Fórum weboldaláról származik, a kutatás címe a 6 táblázat az oktatásról világszerte. So in general, the average education level of the OECD country people is quite high. Azt általánosságban elmondhatjuk, hogy az OECD országokban az oktatás színvonal elég magas. So on average, 85% of the young adults have education of at least upper secondary. Tehát az OECD országok 85 fiatal felnőttjeinek 85%-a legalább középfokú oktatást végzett. But the differences are huge between countries. Azonban az országok közötti különbségek óriásiak. There's just an example that
in South Korea, only 3% of the young adults have less than upper secondary education. Dél-Koreában például a fiatal felnőtteknek csak 3%-ának nincsen középfokú végzettsége. So it's a very, very educated population. Tehát nagyon képzett társadalomról van szó, magasan iskolázott társadalomról. But in China, for example, this number is 65%. Kínában azonban ugyanez a szám 65%. So the competition for education in China is huge. Úgyhogy Kínában az oktatásért folyó verseny óriási. And that's probably why they are studying like 17 hours per day. Valószínűleg ezért tanulnak 17 órát naponta. That's horrible. Ami viszont szörnyű. The gender inequality is high. A nemek közötti aránytalanság is nagyon magas. Especially in education, 70% of the teachers are women. Általában az oktatásban a tanárok 70%-a nő. And their salary is 60% lower than average with the same education or level of education. És az ő fizetésük a 60%-a az ugyanolyan képzettséggel rendelkezők. And the profession with the highest rate of employment? Dolgozóknak, tehát nem tanároknak, hanem általában az hasonló végzettséggel rendelkező dolgozóknak. ICT, computer technology. Only 20% of the graduates are women. Viszont az információs kommunikáció technológiai végzettséggel rendelkezőknek csak a 20%-a nő. I didn't have the data for salaries, but I assume that the ICT salaries are quite much higher than. Az itteni fizetésekről nincsen konkrét adatom, de abban biztos vagyok, hogy az IKT területen a fizetések sokkal magasabbak, mint az átlag. The level of expenditure on education in the countries is, I would say it's quite high. Általánosságban azt mondanám, hogy az országok által az oktatásra költött GDP arányos jövedelem az elég magas. So 6% of the national GDP on average our countries spend. Az országok átlagban GDP-jük 6%-át költik oktatásra. And the benefits of higher education are high. És a felsőoktatásban való részvételnek az előnyei is igen magasak. So there are better employment opportunities and 56% of higher salary. Jobbak az elhelyezkedési lehetőségek, a fizetések átlagban 56%-kal magasabbak. And it's also, the research shows that there's less depression among the higher educated people. És a kutatás azt is kimutatta, hogy a magasabban képzettek között kevesebb a depressziós. This is the situation where we are now. Ez a jelenlegi helyzet. I would like to take one more thing that is close to me. Még egy dolgot szeretnék elmondani, ami hozzám közel áll. I'm together with the local people in Pakistan. Pakisztániakkal együtt We run 3 schools for street children. 3 iskolát vezetünk, amik utcagyerekeknek szolgálnak iskolában. And in Pakistan there's 4 million children without any education. Pakisztánban 4 millió gyerek nem fér hozzá semmilyen oktatáshoz. So we can just imagine what kind of consequences that kind of culture will have. Azt el lehet képzelni, hogy ennek a típusú kultúrának milyen következményei vannak. So in our schools we are trying to experiment with the low cost, easy access education. Úgyhogy ebben a 3 iskolában alacsony költségű, egyszerűen jól hozzáférhető oktatási módszerekkel kísérletezünk. It's hopefully in the future could be more widely spread. Remélhetőleg ezt a jövőben szélesebb körben ki tudjuk terjeszteni. So how did we get here? Hogyan kerülünk ide? Kerültünk ide ebben a jelenlegi helyzetben. I believe many of you are quite aware of the history of education. Azt gondolom, hogy önök közül sokan jól ismerik az oktatás történetét. So I won't spend much time on it. Ezzel nem foglalkoznék nagyon sokat. Just a few facts. Our kind of factory model schools
that we nowadays have. Csak néhány szót, vannak tehát ezek a gyár modellre épülő iskoláink, Started in the late 18th century in Prussia, amelyek Oroszországból indultak a 18. század végén. and later on in the 19th century they spread around the world. És később a 19. században elterjedtek az egész világban. And at the moment, almost with no exceptions, all the schools are based on the same model. És jelen pillanatban tulajdonképpen szinte kivétel nélkül az összes iskola erre a modellre épül. There were some small alternatives or criticism towards the education. Voltak alternatívák, illetve értékkritikák ezt az oktatási modellt. But yeah, it's like I would say 99.9% of the schools are. De igazából azt mondanám, hogy az iskolák 99,9%-ban is ebben a modellben dolgozik. Yeah. So there's some suggestions that you could read if you're interested. John Taylor Gatto has written a really nice book about the American education. Ha esetleg mélyebben érdekli önöket ez a téma, akkor John Taylor Gatto írt egy nagyon érdekes könyvet az amerikai oktatás történetéről. And there's an online article by Peter Cray, who is a researcher on psychology. Illetve egy pszichológus kutató Peter Gray cikke, az oktatás rövid története pedig online hozzáférhető. The article is called A Brief History of Education. Címe az oktatás rövid története. So what are the challenges we have if we want to change the education? Milyen kihívásokkal kell szembenéznünk, hogyha meg szeretnénk változtatni az oktatási rendszert? First of all, innovation and change needs time. Needs? Time. Az innovációra elsősorban, tehát az innovációra és a változáshoz idő kell. And that's something that the teachers don't have. Ez azonban a tanároknak általában nem áll rendelkezésükre. And usually also parents don't have. És a szülőknek sem. So we have to keep people who should be doing the change and innovate and who are not having the resources to do that. Mi vagyunk tehát azok a kulcsfontosságú emberek, akiknek szükségük van a változásra, akik el tudták indítani a változást, de nincsenek meg hozzá az erőforrásaik. And also many teachers become teachers because they did well in the school system. Aztán ráadásul nagyon sok tanár azért lesz tanár, mert ők maguk jól működtek az iskolarendszerben. So they don't need see the need for a change. Tehát nem látják a változás szükségét. And parents are usually scared to do things differently. A szülők általában félnek attól, hogy máshogy csináljanak dolgokat. Because in general the society tells you that if you don't do as we tell you, then your children will not succeed. Mert általában a társadalom azt az üzenetet küldi nekünk, hogy ha nem úgy csináljuk a dolgokat, ahogy elvárják, akkor a gyerekünk nem fog jól teljesíteni. And even though there's so much evidence to the contrary, it doesn't really help. És függetlenül attól, hogy nagyon sok bizonyíték van ennek az ellenkezőjére, ez sem segít. Parents are still scared. Továbbra is félnek a szülők. And also the students are taught to comply and obey. A diákoknak is azt tanítják, hogy engedelmeskedjenek. I really liked Bas's example that you can teach either the children to obey or to solve conflicts. Nagyon tetszett, amit Bas mondott, hogy egy gyereket vagy arra tudunk megtanítani, hogy engedelmeskedjen, vagy arra, hogy konfliktusokat tudjon megoldani. It's kind of difficult to do both. A kettőt nagyon nehéz egyszerre. So, there are some solutions, I hope. De vannak megoldások, legalábbis azt remélem. So I took the example of the Finnish education system, which I don't completely agree with. A finn oktatási rendszert hoztam például, amivel nem értek teljes mértékben egyet. But it was really good to hear that actually the people who come to Finland to experience it feel that it's much more progressive. De jó volt azt hallani, hogy akik eljönnek Finnországba ezt megtapasztalni, azok úgy érzik, hogy ez egy sokkal progresszívabb rendszer. And I'm actually doing a kind of school visit tour at the moment. Jelenleg is csinálok egy ilyen iskola látogatási programot. I only had time to do visit one school before coming here.
Egyelőre csak egy iskolát tudtam meglátogatni még mielőtt ide Magyarországra jöttem. But I'm going to do 9 more schools, De még 9 van hátra. and I'm going to write a comprehensive article about that situation. És erről fogok írni egy összehasonlító cikket. So I'm hoping that it will bring hope to people who want to make a change in the education. Hogy hol is tartunk most, és azt gondolom, vagy azt remélem, hogy ez majd reménnyel tölti el az embereket, akik aggódnak az oktatás jövője miatt. And I hope that I will find in the schools that I visit that there's actually some change going on. És azt remélem, hogy ezekben az iskolákban, amiket meglátogatok, azt fogom látni, hogy már zajlik valamilyen fajta változás. And at least that's what I saw in the first school that I visited. Legalábbis ezt láttam az első iskolában, amit meglátogattam. So what's happening in Finland is that we can bring innovation from outside the schools. Finnországban jelenleg az a folyamat zajlik, hogy az iskolán kívülről is behozhatunk innovációt az iskolákba. So we can actually, there's a project in Finland called 100. Van Finnországban egy projekt, a 100 a neve, Because Finland just had its 100 Independence Day. azért, mert Finnország közelmúltban ünnepelte a függetlenségének 100. évfordulóját. Just gonna see if I have internet running. Reméljük, hogy van internet, és akkor rá tudunk nézni. Seems like it. So the idea with the 100 project is that people from outside education started this project in order to collect 100 innovative ideas from education. Ez a projekt, ez arról szól, a projektet egyébként oktatáson kívüli szakemberek kezdték el, és a célja az az, hogy összegyűjtsenek 100 innovációt, amit lehet alkalmazni az oktatásban. And share the ideas freely to everyone. És ezeket ingyenesen megosszák. The first stage was to collect 100 ideas from Finland. Az első szakasz arra szólt, hogy ezt a 100 elképzelést összegyűjtsék Finnországból. The second one was to collect 100 from around the world. A második szakasz arról szólt, hogy a világból is gyűjtsenek 100 ilyen innovatív ötletet. And now every year they are collecting more and more innovations and kind of replacing some old ones. Most pedig újabb és újabb innovatív elképzeléseket gyűjtenek, és bizonyos korábbiakat lecserélnek ezekre. So if any one of you has a great idea that you want to share, you can contact people at 100. Úgyhogy ha bárkinek van valami jó ötlet, amit szívesen megosztanak, akkor nyugodtan kapcsolatba léphet a projekt gazdáival. So there's a lot of different kinds of ideas and innovations represented on the website. Csomó különböző elképzelés található meg a weboldalon. And they are quite easily accessible. Amik nagyon könnyen hozzáférhetők. Again, the one problem is that teachers don't really have the time to go and look for them. A probléma az, hogy a tanároknak nem nagyon van idejük, hogy ezt az oldalt nézegessék. So we need something else. Úgyhogy valami másra van szükség. And so what Finland is doing is we started a kind of network of tutoring teachers. Úgyhogy Finnországban felállítottak egy ilyen mentor-tanári rendszert. And the task of the tutoring teachers is to bring these kind of innovations to other teachers. És a mentor-tanároknak az a feladata, hogy ezeket az innovációkat megismertessék. I think there's about 1,000 teachers who are selected. Ha jól emlékszem, akkor nagyjából 1000 mentor-tanár van. So the government had a certain budget to offer. Erre van egy adott kormányzati keret. So there is one idea that can happen. Ez egyfajta elképzelés, hogy mi történhet, és hogyan lehet a helyzetet kezelni. And of course the national curriculum has to allow experiments and innovation. Természetesen ehhez fontos az, hogy a nemzeti tanterv, alaptanterv az megengedje a kísérletezést és az innovációt lehetővé tegye.
So in Finland we had a new curriculum 2016. Úgyhogy Finnországban új jogi alaptantervet fogadtak el 2016-ban. And for example, it says that all the students have to have a say in how they are educated and evaluated. Amely kimondja azt, hogy a gyerekeknek beleszólásuk kell, hogy legyen abba, hogy hogyan oktatják őket és hogyan értékelik őket. And there has to be at least 1 week a year where there's no subjects. És minden évben kell, hogy legyen legalább 1 hét, amikor nincsenek tantárgyak, vagy tantárgyakhoz köthető órák. So in primary schools in Finland that's quite easy because the classroom teachers are teaching everything pretty much. Ezt az általános iskolákban elég könnyű megvalósítani Finnországban, mert ott általában a tanítók tanítanak minden tárgyat. But in the middle schools it's more challenging because the subject teachers have to cooperate. A középső iskolákban, is it between age? It's 13-15. Ez 13 és 15 éves kor közötti korosztály számára működnek ezek a középső iskolák. Ott ugye ez sokkal nehezebb megvalósítani, mert ott már tantárgyakra vannak, tantárgyak szerint vannak a tanárok beosztva. And in the world media, there were many news about Finland not having subjects anymore. A világ médiájában nagyon sok hír röppent fel arról, hogy Finnországban elkezdett tantárgyakat. But in reality it's just 1 week a year. Minden évben. But actually the first school that I visited, it was a primary school. Az első iskola, amit már meglátogattam, az egy általános iskola volt. They are experimenting with not having subjects at all. Ők például azzal kísérleteznek, hogy egyáltalán ne legyenek tantárgyak. So it is possible to have that kind of schools. Tehát lehetséges ilyen iskolákat is működtetni. But it's still very rare. De ez elég ritka. But my hope is that because they have to do it, every school has to do it. So they will get some good experience of it. Az én reményem az, hogy miután minden iskola köteles elfogadni a tantárgyakat legalább 1 hétig, meg fogják tapasztalni azt, hogy ez jól működhet, és jó tapasztalataik alapján megszeretik ezt az elképzelést. So that they will want to do it more and more. És egyre többet és többet akarnak csinálni belőle. And there's the first school that I visited. One of the teachers had a nice thing that he was doing. Ebben az első iskolában, amit már meglátogattam, az egyik tanárnak volt egy nagyon jó ötlete. Because many times connection between home and school is problematic. Hogy az iskola és you mean traveling? Challenging. Traveling between the school and communication. A kapcsolattartás az iskola és az otthon között sokszor meglehetősen nehézkes. So she was documenting their work with Instagram. Úgyhogy ez a tanár elhatározta, hogy az Instagramon dokumentálja a munkát, amit végeznek. So basically she just posts a lot of pictures about what the children are doing. Ugye föltöltött egy csomó fényképet arról, hogy mit csinálnak a gyerekek. And the parents can see and comment. És a szülők láthatták és kommentálhatták róla. So it's much more personal and immediate. És ezáltal sokkal személyesebb és közvetlenebb lett a kapcsolat. And with the visuals, it's much more telling what's actually happening. Ráadásul ugye, miután láthatók a képek, sokkal jobban tudják a szülők, hogy mi történik. And there's no need for this kind of negative feedback that many teachers give. És nincs szükség annyi negatív visszajelzésre, amit sok tanár gyakran szokott adni. So here are some pictures of the Instagram. Itt van néhány kép, amit föltöltöttek az Instagramra. So they are actually doing a lot of project-based work. Nagyon sok projekt alapú munkát végeznek. Well, they still have some study books to follow. De vannak tankönyveik is. But they are becoming less and less important. Amik azonban egyre kevésbé fontosak. So I believe technology can be implemented to support change. Azt gondolom, hogy a technológia segítségével is lehet támogatni a változást. I know it from my own experience because I'm running an online school. És ezt a saját tapasztalatomból tudom, mert van egy online iskola.
And it's helped a lot of children who don't want or cannot go to schools anymore because of bullying or some other reasons. Amivel sok gyereknek tudunk segíteni, akik nem akarnak vagy nem tudnak iskolába járni, például azért, mert ott zaklatták őket. So it allows an alternative. Tehát ez egy alternatív lehetőséget biztosít az ő számukra. And students can be empowered by democratic and participatory methods. A gyerekeket meg tudjuk tanítani, a diákokat meg tudjuk tanítani a demokratikus és részvételen alapuló munkamódszerekre. I was in Spain following a classroom called SOLE. Voltam Spanyolországban egy SOLE nevű It comes from the words self-organized learning environment. órán, ami a SOLE ez egy rövidítés, az önszerveződő, self-organized. Based on the ideas of Sukata Mitra. Excuse me, self-organized Learning environment. Az önszerveződő tanulási környezet. Rövidítése a SOLE. Based on Sukata Mitra's idea. Az ötlet Sukata Mitra's ötletén alapul az elképzelés. He's a researcher in England, but based from India. Egy indiai származású angol kutató. And he did a lot of research on learning of remote areas. Aki nagyon sokat foglalkozott nehezen megközelíthető területeken történő oktatással, tanulással. So what he found that when you give children access to computers, és azt találta, hogy ha a gyerekek hozzáférhetnek a számítógépekhez, they can teach themselves how to read and write and access everything. Akkor maguktól meg tudják tanulni, hogy kell olvasni, hogy kell írni, és hogy kell mindenféle olyan információhoz hozzáférni, ami számukra érdekes. And this is also my experience from our schools in Pakistan. És az én tapasztalatom is ugyanez a pakisztáni iskoláink kapcsolatban. So what we basically have is just a place where with computers. Tulajdonképpen ezek az iskolák egyszerűen olyan helyek, ahol vannak számítógépek. With some adults supporting and helping out. És néhány felnőtt, aki ott támogatást nyújt, illetve segít. But the children are free to use the computers however they wish. De a gyerekek szabadon úgy használhatják a számítógépet, ahogy akarják. We give some ideas and help if they need, but otherwise we give them freedom. Adunk nekik elképzeléseket, illetve segítünk nekik, hogyha valami gondjuk van, de egyébként teljesen szabad. In the beginning, none of them had ever touched a computer. Az elején nem is értek hozzá a számítógépekhez. And most of them couldn't read. És a legtöbben nem tudtak olvasni. So now many of them are already reading after 2 years, and all of them are familiar with the computers. Most 2 év elteltével a legtöbben már tudnak olvasni, és mindannyian jól használják a számítógépeket. So it just shows that we don't really need so much adult input or guidance or direction. Ez csak azt mutatja, hogy igazából nincs szükség olyan nagyon sok felnőtt útmutatásra vagy beavatkozásra. But more like support and access. Sokkal inkább támogatásra és a hozzáférés biztosítására. And of course there are some more radical solutions. Persze vannak ennél radikálisabb megoldások is. And I think many of you are familiar with all kinds of pedagogical alternatives. Biztos vagyok benne, hogy önök jól ismerik a mindenféle pedagógiai alternatívákat. Most known like Montessori or Steiner. Például a Montessori, illetve Steiner iskolákat. Then there are like Reggio Emilia from Italia. Az olaszországi Reggio Emilia. And Freinet from France. Illetve a francia Freinet. And yeah, probably many others. És sok más valószínűleg. But I think they all carry something similar, which is the children's wish to learn. Ezeknek van egy közös vonásuk, ez pedig az, hogy a gyerekek tanulási vágyára építenek. So they all try to figure out ways how to give children access to learning. És mindegyik módszer azt próbálja meg megtalálni, hogy hogyan lehet a gyerekeknek megadni a lehetőséget a tanulásra. Instead of forcing them to learn certain things. Ahelyett, hogy kényszerítenénk őket, hogy bizonyos dolgokat tanuljanak meg. And then there are democratic schools.
Aztán ott vannak a demokratikus iskolák, which Bas was telling about, például amiről Bas is beszámolt. and I think that's why many of you are here for. Valószínűleg önök is sokan ezek miatt jöttek. How many of you are familiar with the concept of democratic schools? Hányan ismerik jól a demokratikus iskolák koncepcióját? Yeah. So just a few words about it. Akkor csak néhány szó van. So democratic schools are schools where children are somehow involved in the decision making of their schools. Ezek olyan iskolák, amelyek valamilyen módon bevonják a gyerekeket a döntéshozatalba, az iskolával kapcsolatos döntések meghozatalába. And usually they have a lot of freedom to choose how and what they want to learn. És a gyerekek általában nagyon szabadon dönthetnek arról, hogy mit és hogyan szeretnének tanulni. The ways how democratic schools operate are very, very diverse. Ezek a demokratikus iskolák nagyon sokféle különböző módon működnek. At the moment there are maybe like 1000 democratic schools around the world. Nagyjából talán 1000 ilyen demokratikus iskola működik világszerte. And maybe surprisingly in Japan and South Korea, in both countries there's about 300 schools. És talán meglepő, de a legtöbb ezek közül Japánban és Dél-Koreában működik, nagyjából 300-300 mindkét országban. Which just shows how strong the opposition to the really tough education system is. Ami azt gondolom arról szól, hogy mennyire nagy az ellenállás a kemény oktatási rendszerrel szemben. And there's the one idea that we should get rid of schools altogether. Van egy olyan elképzelés, hogy az iskolákat úgy agyban el kell vetni. And one of the major writers about this was Ivan Illich. One of the major writers. Aki legtöbbet írt erről, az egy Ivan Illich nevű úr. Who wrote School Deschooling Society. Ő írta az Iskolamentes Társadalom című könyvet. In his book, he basically describes how we can build the society in a way that the education and information is available everywhere. Ebben a könyvben azt írja le, hogy hogyan tudunk úgy felépíteni egy társadalmat, hogy abban az információ és az oktatás az gyakorlatilag mindenhol elérhető és hozzáférhető legyen. And how children can be involved in the everyday life of adults. És hogyan lehet a gyerekeket bevonni a felnőttek mindennapi életébe. And of course it's nice to have places where children can get together. És persze fontos az is, hogy legyenek olyan helyek, ahol a gyerekek együtt tudnak lenni egymással. Because they need other children to play with and learn from this same kind of experience. Hiszen arra is szükség van, hogy más gyerekekkel együtt tudjanak játszani, és ebből a tapasztalatból is tanulni. But it's just about our imagination how we can organize that. De tulajdonképpen csak a képzeletünkön múlik az, hogy hogyan tudjuk ezt megszervezni. So there are concepts like homeschooling and unschooling. Vannak olyan típusú koncepciók is, mint például az otthoni oktatás. Homeschooling is a form of education at home where but it doesn't say how Ez arról szól, hogy a gyerekek otthon tanulhatnak, az igazából nincsen kifejtve, hogy hogyan. So it can be very much like school at home. Tehát tulajdonképpen akár olyan is lehet ez, mint egy otthoni iskola. But unschooling is a form of education which tries to educate children like not like school. De az unschooling, vagyis az iskolamentesség az arról szól, hogy hogyan tudjuk a gyerekeket úgy tanítani, hogy ez ne legyen olyan, mint az iskola. So it's more like learning by doing and learn by experience. Tehát a tapasztalatból, magának a tevékenységnek a végzéséből való tanulás. With self-directed. Amit mindenki saját maga irányít. And one thing which is important for me. És még egy dolog, ami nekem nagyon fontos, is building an alternative online system. Az alternatív online rendszerek kiépítése. So I'm kind of imagining would be a system where students can study from the primary education up until university. Amivel kapcsolatban azt gondolom, hogy ezt a típusú tanulási rendszert, ezt a diákok általános iskolától egészen az egyetemig tudnák használni. Like this self-directed education is really good for getting basic information and knowledge.
Hiszen az önmagunk által irányított tanulás az nagyon jó módja annak, hogy megszerezzük az általános ismereteket és tudást. But if you want to specialize or learn something particular, De ha valaki specializálódni szeretne, valami különleges dolgot szeretne tanulni, it's useful to have some kind of structure. akkor ott már jól jön valamiféle struktúra. So we could have an online system which provides this kind of structure. So you get, if you want to become a doctor, you need to study this, this, and this, and this. Érdemes lett kiépíteni egy ilyen online struktúrát, ami segít az embernek abban, hogyha mondjuk orvos szeretne lenni, akkor ezt és ezt és ezt kell tanulni. But it could be mostly peer evaluated. Alapvetően társak által értékelt rendszer lehetne ez az egész. So that only once you want to actually kind of get accreditation, Tehát csak az ember akkreditációt szeretne, you would need to have professional evaluators. akkor lenne szükség profi értékelőkre. But that would be the only point where you need them. De ezen az egyetlen olyan dolog, amihez szükség van rájuk. So you could, in small groups or however, you could build your own path of education. Tehát kis csoportokban, vagy akárhogyan az ember fel tudná építeni a saját oktatási útvonalát. I did a horrible picture yesterday. Csináltam tegnap egy ilyen katasztrofális I tried to somehow picture what the education would look. Megpróbáltam megmutatni, hogy nézhet oktatás. So all the levels of education are somehow intervened. Az oktatásnak valamennyi szintje tulajdonképpen összekapcsolódik. You could have the primary and secondary education, and inside them you could already start studying vocational or high school. Tulajdonképpen ugye a kép bal oldalon látható az általános és középiskolai oktatás, de ezekkel egy időben vagy átfedésben tulajdonképpen az ember már megkezdheti a felkészülést a szakképzésre vagy az egyetemi oktatásra. You could also join your parents in their work, learn from hobbies. Az ember elmehet a szüleivel is a munkába, megnézheti, hogy dolgoznak, tanulhat a hobbiaiból is. And the higher and the professional skills and learning will continue all through your life. És tulajdonképpen a tanulás az egész élet során tart. So that's what I'm trying to build myself. Ezt én megpróbálom én magam felépíteni ezt a rendszert. We only have at the moment the primary and secondary school. Jelenleg az általános iskolai és a középiskolai rendszer működik. But my very big motivation is to build it a comprehensive system. De nagy motiváció az, hogy egy átfogó rendszert tudjak kiépíteni. And of course this kind of system could be used inside schools also. És persze ezt a rendszert az iskolákon belül is lehet használni. So the schools could transform into places where the students could freely choose their own learning path. Tehát az iskolákat át lehet alakítani olyan helyekké, ahol a diákok meg tudják választani a saját tanulási útvonalukat. And in Finland that's actually already possible. Finnországban ez tulajdonképpen jelenleg is lehetséges már. Because the national curriculum gives a lot of space to do that. Mert a nemzeti alaptanterv erre lehetőség. So I hope this short introduction gave you some hope and some ideas. Remélem, hogy ez egy kis bevezető adott egy kis reményt és ötleteket. And I'll be here all day, so please feel free to interrupt me. Így leszek egész nap, úgyhogy nyugodtan jöjjenek és beszélgessünk. And yeah, we are a bit over time. Kicsit túlfutottunk az időn. So maybe one question or... Talán egy kérdésre van még időnk. There's any. I think it's very important to think the difference between education and training. Yeah. Because I think what most schools do is train children. Mm. We don't really educate them because we say these systems which you're going to go into, whether it's in financial or the social system or environmental, these are all disasters, but we tell kids they have to take part in it. Because we don't want them, apparently, to change it, really. Because when they do, they're punished with it, they can't get a job,
or they're not evaluated correctly. So my problem with how we talk about schooling is very big, because I think most of the time what we do with kids, we're training them to fit in. And I'm very wanting to start my own school in Hungary, and I'm thinking along these models, but I don't know how it fits when most what we do isn't democratic at all. Yeah, right. And then I'm going to tell a kid, this is democratic and you can have this chance. Yeah. And it's really bullshit, right? Because the world is brutal, the world is based on competition, and those are some hard realities. So I'm trying to balance those in my head. And I've run for international schools where they're very competitive and all these things. But I wonder how much governments or money wants things to change, because they have an interest in keeping it the way it is. Finland's different. I read a lot about Finland. Finland worked very hard to have huge equality in the system, and they really have put their money where their mouth is. But in the end, I think it's still a product idea. What can the kid do to earn money, or to be more competitive, which simply means to work harder every hour, right? It's not, so like the United States is a trained society, but it's not well educated because it wouldn't have elected Donald Trump, right? You can see something different. And that's, to me, I'm optimistic, but at the same time, it makes you feel like, you feel horrible. What, I have 4 kids myself. What will they have to do? Yeah, So these, I'm not always so smiling. Probléma az, hogy gyakran nem tudjuk elválasztani az oktatást a tréningezéstől. Általában az oktatásban nem